Miss Young, miután elvittem a bíróságra, kimegyek a pályaudvarra. Rendben. Köszönöm az együttműködését. Talán még találkozunk. Nem sok esély van rá. Hé, maguk, ideje lenne indulni. He? Jól van. Indulás. Gyerünk, Billy, gyerünk! Jaj! Hol voltál? Épp indulunk. Gregory Chiu kórházba került. Sajnos elnapolták a tárgyalást addig, ameddig rendben nem jön. Te jó Isten. Ezt én nem bírom ki. Maradnom kell egy hónapig, vagy tovább. Megőrülök. Mit csináljak most? És a testőr, elegem van belőle. Mikor utazzak? Nem bírom, ki akarok menni. Hallja? Ki akarok menni? Rajta. Menjen, ha akar. Olyan régóta be vagyok zárva, hogy börtönben érzem magam. Úgy szeretnék már bevásárolni. Hitelkártyát akarok, és videójátékkal akarok játszani. Neked is vettem kaját, de nem vártál meg. Úgyhogy egyedül kellett mindent megennem. Az jó. Jól van, gyerünk, Billy. Szóval te vagy a testőre. Meg akarom venni azt a táskát. Miss Young, nem kellett volna idejönnünk. Maguk megvédenek, nem? Hát persze. Ha történne valami, láthatná, hogy mi vagyunk a rendőrség legjava. Teljes a biztonság. Ki volt az? Ez nem arról jött, hanem onnan föntről. Nem magyaráz, én is tudom. Ja, persze, tudja. Én most Igen. elmegyek videójátékot játszani, majd később találkozunk a főbejáraton. Rendben, csak óvatosan. Én elmegyek Billyvel, te vigyázz addig Miss Youngra. Jó van. Vigyázzam. Miss Young, ez túl zsúfolt. Várjunk másikat. Nem mozdulj! Szia, Billy, hová mész? Mi között hozzá? Mit ősködsz az a vacak játékpisztollyal? Mi? Ez igazi, de nem mutatom meg. Jaj, Billy, de bizony! Jól van. Megjött a lift. Jöjjön. Nem furcsa. Nem túl sokszor tudunk kettesben maradni, ugye? Hát tényleg nem. Első körben az egyesre, a hetedikben a hetesre. Nem, az elsőben. Nem, az hetedikben az egyest az elsőben, a hetest a hetedikben. Istenem, mit nem lehet ezen érteni? Ismételjem meg, tehát az első... Mit csinálsz itt? Megmentettem az életét, le akart esni. Nagyon köszönöm, nem szoktam hibázni. Majd találkozunk. Köszönöm, jó? Tehát az első... Látjátok? Egy 38-as rendőrségi fegyver. Ahhoz nem elég nehéz. Ezt mi nem esszük meg. Nincs is igazi rendőrségi fegyvere. Majd mindjárt kiderül. Meghúzom a ravaszt. Ne! Ez igazi fegyver, és meg is van töltve. Ugyan, Billy, tudjuk, hogy jól tudsz hazudni. Hidd el, ez igaz. Hé, én nem félek. Lőj le, mire vársz? Na, Lőj le jó van. már! Ne, várjatok, tényleg meg van töltve. Húzd meg gyorsan, gyerünk már! Jó, Hallod, belőle, ez igazi. Maradjatok már nyugodtan! Add már vissza! Add be!
Csendet! Intézze el a dolgot, nem akarok nagy felhajtást. Rendben. Gyerünk! Ha majd beérünk a tömegbe, álljon a magas férfiak mögé. Tudom, hogy Nem hazudsz. érj, könyörgök, ez igazi fegyver. Meg akarom győződni róla. Hidd el, hogy az. Charlie, a pisztolya! Le a padlóra, mindenki! Megütöttem a nem. Charlie! Maradjon! Állj! Rendőrség! Igazolvány! Charlie, a pisztolyod! Charlie, az a játékpisztoly! Charlie, ne hajj meg! Menjen, menjen! Charlie, a Hagyd barátom már vagy. abba, megfájdul a fejem. Rajtam van a golyóálló mellé. Charlie, nagyon sajnálom.
Nem Ez játszol szörnyű. többet. Mit csináljak? Hagyj békén egy kicsit. Köszönöm. Kész vagyunk. Miért sírsz? Sajnálom. Azzal még nincs elintézve. Van egy barátom. 8 éves korában elment egy templomba. Aztán ott tanult. Nagyon megkedvelte őt a tanítómestere. És ha valamit elrontott, a mester megbocsátott neki. Hogy ne büntesse meg, csak annyit kellett mondania, hogy sajnálom. A mester bízott benne, hogy ez elég, de ő nem figyelt rá. Mert arra gondolt, ha valami bűnt követel, a mester majd segít. Aztán egy szép napon egy lámpással játszott a könyvtárban, és az véletlenül leesett, tűz keletkezett. Nem tudta, mit tegyen, ezért gyorsan kirohant a templomból. De egyre nagyobb bűntudatot érzett. 2 választása maradt, és döntenie kellett. Vagy egész életére elrejtőzik, vagy elismeri, hogy ő tette. Még az sem számít, ha megbüntetik. És visszatért. Azt akarta mondani a mesternek, hogy sajnálja. De többé már nem volt kinek mondania. A mestere meghalt, elégett. És azóta sosem tudta azt mondani, hogy sajnálom. Én tanárnő vagyok, de nem tudok így tanítani. Ugye maga volt az? Gondoltam. Mr. Hui, szeretném utoljára kimondani. Sajnálom. Hol a hulla? Ott van. 33. Hé, nem viheti el a hullát. Törvényellenes. Ne. Tegye el, ez a magáé.